Baszom ezt a overalt, úgy nézek ki, mint a disznó. Sima jobb, 200-ra lassító. Aztán a lassító után 50 sima bal. Szép. 50 sima bal, aztán 50 a jobbon, és bal 3 gumis szűk. Az már a bal 3 gumis szűk, amit látsz, utána 100 lefele. Szép. 100 lefele, sima bal gumis föl, aztán 80. Itt a sima bal, 80, és a bukkan után fék, mert utána 50 és jobb 5. Korlát közé dob. Jobb 1 rajta, aztán 100 föl, és 200-ra lassító. De szép. 80, és bal 223 nagyon későn. Bal 223 nagyon későn, aztán 100 lesz mögötte. 100 és jobb 22 vége gumis, jobb 22 vége gumis, ésre sima jobb. És aztán 350. Ott van, majd ott lesz a sima jobb, és aztán 350 és lassító. Itt a sima jobb. 350 és lassít. Szép. 50 sima bal. 50 sima bal, aztán 50 a jobbon és bal 2 erős. 200 mögötte. Sima bal gumis, ott a fönn a púpon, látod is a gumit. Sima bal gumis, ésre jobb 1 gumis. Ott van az ésre jobb 1 gumis, és 150 poros. 150 poros, aztán sima jobb, hosszú, drazsés lehet. Ez az, és 200-ra lassító. Sima jobb, utána 100 föl, fékes, mert bal 2 gumis. Ott az a bal 2, amit látsz, és aztán utána 30 a jobbon fék, mert bal 4 2 gumis. Ez már a bal 4 2 gumis. 30, jobb 2, 34, nagyon későn vége gumis, és azon bal 56. Ott a bal 56, és azon bal 2 gumis. Szép. Ott a bal 2 gumis, és azon jobb 3 2 gumi, azon jobb 3 2 gumi, és azon jobb 4 gumis. A jobb 3-on majd a jobb 4 gumis, és 30-ra sima bal. Sima bal gumis a korlát közé. És utána 50 kívül belül gumis balot, szűkre. Szép. 100 föl, bal 2 gumis, azon sima jobb gumis, itt a bal 2, aztán a sima jobb gumis, és 100 van mögötte, és utána jobb egyből a lassító egyből, itt van benne a jobb egyben a lassító. Azaz. Szép. Bal 3 hídra 2 gumis felkiáltós, és azon jobb 2 gumis, aztán 200, mert 200 vége a balon, és jobb 1 gumi mögé, aztán 30-ra bal 2 rövid gumis. Ez a jobb 1 gumi mögé, és 30-ra bal 2 rövid gumis, aztán 80 föl, 80 föl sima bal, aztán 100 föl, itt a sima bal, itt a 100, sima bal gumis, és 40-re jobb 11, 3 gumis, vége fék. Vége? Vége fékes, mert bal 1 gumis, bal 1 3 gumis, ez az. Aztán 50 a balon, jobb 2 2 gumis, az ez, és utána 30 a jobbon, bal 2 gumis, itt van ez a bal 2, és azon jobb 2 korlát. Jobb 2 korlát, és 80, sima jobb gumis, ez egy sima jobb gumis, aztán 50 a jobbon bukkan, és 30-ra bal 2 gumis, ésre sima bal, és azon egy bal 1 drazsés lehet. És utána bal 1 után az 50 az fékes, mert jobb 5 gumis. Szép. 300, a vége a jobbon, és fékes a vége, mert egy bal 4 gumis drazsés lehet, felkiáltós van.
A narancsárga gecinél. Bal mi? Bal 4 gumis, Razsés lehet, felkiáltós. Kicsit koszos volt előbb, nem volt vészes. 150 bukkan. A bukkan után 300, és 300 vége fékes, mert jobb 4 gumis. A 300-nak itt a vége fékes, mert jobb 4 gumis. Ott van, már látod a jobb 4-et. Ez az. Szép. 50 a jobbon, és jön ez a kitérő, bal 4 gumis, jobb 5 gumis, murva, bal 3 gumis. Itt a jobb, itt a bal 3 gumi, sima jobb 2 gumi, aztán ésre sima bal vége kienged, és 30-ra fék, mert bal kell 3 erős gumis, ez az. Megvan, szép. 150 föl, vagy le, aztán 150 föl bukkan, és utána 300. Szép volt. 300 jön, itt, és vége a jobbon, és fékes, mert bal 2 gumis. Ott, amit látsz, az egy bal 2 gumis, és majd 100 lesz mögötte. Egy bal 2 gumis, 100, és megint egy bal 2 erős gumis. Bal 2 erős gumis, után 150 a balon, az fékes, mert jobb 22, 3 gumis. Ez az, ez a jobb 22, utána ésre bal egy 2 gumis, vége dob, és azon egy sima bal gumis, itt a sima bal, 100 föl, aztán 50, sima jobb, 2 gumis és fék, mert bal 2 rövid, itt van, hogy van. Itt a bal 2 rövid gumis, rajta jobb 3, 2 gumis, még egy jobb 3, egy cél, jó.